Na tehát itt vagyok, megjött a jó idő, és kész van a benzincsap, úgyhogy ha láttad az előző részt, hogy a téli állásba belefolyt a benzin az olajba, mert szivárgott a benzincsap, és kellett rendelnem egy vadonatújat Japánból, föltettem, úgyhogy teljesen jó, és akkor a következő lépés, ami várt engem, meg tavaly szeptemberben megvettem, a kipufogó, úgyhogy gondoltam, azt is fölrakom, és az van, hogy maga a dob, az tök jól néz ki, tehát nem is hibátlan vagy tökéletes, de vállalható, de leömlők nagyon csúvásak voltak, ez ilyen rozsdamentes acél, és rá van égve a világ szemete, és semmilyen tapasztalatom nincs azzal, hogy ezt hogy lehet jól megtisztítani. Megnéztem pár YouTube videót, meg utána olvastam kólával, mit tudom én mivel csinált, és úgy döntöttem, hogy megkeresem a csodaszert, amit csak ráfújok, és egy puha rongyal letörlöm, és olyan lesz, mint az új, úgyhogy ezt nézzük meg most együtt, hogy ezzel mire jutottam. Eljött az ideje, hogy föltegyem az új kipufogót, nem új, hanem használt, de egy olyan, amivel még nem estek, tehát ezek a nyomok nincsenek. Igaziból egész jó állapotban van, meg ezzel az a baj, hogy nem csak hogy csúnya, hanem lukas. Tehát itt belül, itt a lábtartó mögött, itt kifúj. Lehet hallani, meg látni, úgyhogy elég gáz. És az van viszont, hogy az új kipufogóval ezek a leömlők jöttek. És ezek sokkal csúnyábbak, ezek se túl szépek, amik most fönt vannak, de legalább nem olyan nagyon csúnyák, mint ezek. Úgyhogy azon gondolkodtam, hogy ezeket megtartom, de még mielőtt nekiállok, megpróbálom letisztítani ezeket, hogy hát ha sikerül valamivel ezeket felújítani, vagy hát valamit csinálni velük, mert ez atomgáz. Nézzük, mit lehet csinálni ezzel a csővel. Ugye így néz ki. Fényesnek kéne lennie, de ilyen. Mit lehet vele csinálni? Ugye először azt próbálnám, amit a konyhában is általában az ember az ilyen odaégett olajok, zsírok esetén. Van ez a dolog, ez talán otthon egy ilyen hideg zsíroldónak. Olyasmi szaga van, mint a hideg zsíroldó, de nem az. De elég jól működik itt a konyhában. Most kipróbáljuk kipufogó csövön is. Kíváncsi vagyok. Hagyjuk egy picit. Nagyon fontos dolog, egy fontos kellék. Egy ilyen szivacs, amiből vágok mindig ollóval egy csíkot. És akkor ezt tudom használni. Hát, hogy kéne egy gumikesztyű vagy valami. Nem kell. Na nézzük. De te azért vegyél föl kesztyűt. Jó, oda nézz. Valami van. Hát. Jó, adjunk még neki egy kicsit. Be volt számozva, hogy melyik cső, melyik. De nekem nem kell, mert majd fejből úgyis tudom. Illetve ott van a minta. Hogy lenézem, hogy vannak a csövek, vagy lefényképezem. Na nézz oda. Egész jó. Mindjárt az első dolog, amit kipróbálok, az egészen jól működik. Már a fene tudja, mert ezt lehozza, de itt ez itt azért meg van még itt égve. Lehet, hogy még jobb lenne, ha egy kicsit hagynám ázni benne. De ki akarok valamit még
még próbálni. Itt van egy másik dolog, amihez nyúlnék kapásból, ez ilyen tűzhelytisztító. És nem tudom, hogy milyen anyagból van. Mit ír? Azt írja, hogy utána le kell törölni, 5 percig ott kell hagyni. Hát, nincs mit tenni, 5 perc. Letelt az 5 perc, úgyhogy kíváncsi vagyok. Hát én nem tudom. Ezen még nagyon sok van. Ez a mozdulat, ez már megy, nagyon be van gyakorolva. Adjak neki még 5 percet. Próbáljuk valami mást. Hát ez most így néz ki, ami még nem a legjobb. Adok neki még egy 5 percet. Letelt. Ugye, ha valaki olyat szeretne, hogy csak ráfújok valamit és így letörlöm, akkor ez nem olyan, tehát valami kézi munkát mindenképp bele kell tenni. Ez egész jó lesz itt. Oda nézz. Ide készítettem még ilyen dolgokat, de ezzel nem biztos, hogy szeretném összekarcolni a felületet. Ez ugye nem krómozott, hanem sima rozsdamentes acél. És talán újonnan talán az is fel volt polírozva, nem tudom. Na ez egész jó. Tűzhelytisztító. De azért kell vele kézi munkázni elég sokat. De alapvetően úgy tűnik, mintha működne. Igen. Hát ez már sokkal jobb, mint volt, de még nem az igazi. Na nézzük valami mást. Kíváncsi vagyok, ki szeretnék próbálni mindent, ami szóba jöhet. És kontaktspré. Na nézzük meg, hogy működik-e. Gyere csak ezt a felét itt. És akkor hagyom egy picit. Hát valamit csinál. Még lehet, hogy ennyi lejönne sima vízzel is, nem tudom. De valami elindult. Lehet, hogy ezt is hagyni kéne egy kicsit dolgozni. Úgyhogy adok neki 5 percet. Na 5 perc kontaktspré, és nézzük, hogy mire jutok vele. Valamit még kipróbálok, mégpedig a ciffet. Nézzük csak, hogy működik-e. Ugye persze nyilván új heggyel is le lehet dörzsölni róla, ha az ember elég kitartó. De ugye én azt szeretném, egy olyan megoldást, ami így simán lehozza. És a cif az pedig nem ilyen. Úgy látszik, hogy ez nem jó. Ennél minden más jobb volt. Habár valami történt, csak egy élet nem elég ahhoz, hogy ezzel a 4 csövön végigmenjek. Na nézzük, a kontaktspré lehozta ezt a nagyját, de ezt az elszíneződést nem. Következő dolog, karbitisztító. Semmi. Ez nem jó. Jó. Akkor még egy valami van, amit nem próbáltam, és ez pedig, ami általában mindenre jó, a VD40. Ez itt is jó kell, hogy legyen. Én ezt szoktam tenni levesbe, salátába, időnként a hajamat is ezzel mosom. És úgy néz ki, hogy ez csinál valamit. A VD40 is valamit lehoz. Azért ezzel is elég sokat kell hokizni, ahhoz, hogy tiszta legyen. Hagyok neki időt.
A VD40 is működik egyébként, de nagyon lassan. Van még itt egy dolog, amit nem próbáltam, mert nem sok van benne. Ilyen csavarlazító, penetráns olaj, vagy nem tudom mi ennek a neve. Nem tudom mennyit hagyjam. Nézzem egyáltalán, hogy történik-e valami. Semmi. Legalábbis nem sok. Megpróbálunk még egy dolgot, mégpedig az, hogy főzöm egy kicsit citromsavban. Aztán meglátjuk, hogy lejön ez az elszíneződés, úgyhogy itt hagyom most egy kicsit. Amíg az ott fő, addig még egy dolgot kipróbálok, mégpedig szódabikarbonát egy ilyennel, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy ez mit csinál. Ez is működik, csak munkaigényes a dolog. Egyébként leszedi, csak nagyon lassan. Fönt van az új kipufogó, itt van a régi, ami lejött, a csúnyább, mint gondolnád. Itt van az esésnyom, ami ugye látszott idáig kívül, de itt belül itt van egy luk. Ez is nyilván az esés miatt hát valamibe beleérhetett. És itt van egy luk a felfogatásnál. Itt a hegesztésnél van ott egy, meg ott egy. Tehát több a luk, mint az anyag szinte. Úgyhogy így néz ki ez a kipufogó. Szerintem ez megy a vasba. Nem hiszem, hogy bármi haszna lehetne. Lehet, hogy a leömlőket megtartom, de maga a dob az kuka. És akkor itt van fönn a másik. Hát ez ilyen lett. Így sikerült megtisztítani. Hát nem azt mondom, hogy nem lehetne még szebb. Ugye van egy kis ilyen nyomok ott, de szerintem nem lett olyan nagyon gáz. És akkor ilyen hangja van. Hideg még. Be kell melegíteni. Elmondom, hogy titokban arra számítottam, hogy találok egy olyan szert, amivel csak így lefújom, és utána egy puha rongyal így letörlöm, és olyan lesz, mint az új. Ha te is azt gondoltad, hogy majd valami ilyesmi lesz, akkor elnézést kérek, mert nem sikerült. De a tapasztalat az, hogy ezek az anyagok egyike sem működött ilyen módon, amit vártam. És a valóság az az, hogy sikálni kellett. A dörzsöléssel mindegyik működött, tök mindegy, hogy kontaktspré, vagy VD40, vagy akármi, mit tudom én, gáztűzhelytisztító, teljesen mindegy. Ha dörzsöltem, mindegyik működött. Úgyhogy azt nem próbáltam ki, pedig lehet, hogy az a megoldás, hogy a dörzsölés maga, ami a legjobban működik, tök mindegy, mi lehet, használtam olyan csapvizet is, vagy szárazon, ha eleget dörzsölöm, akkor megtisztul. Úgyhogy eltöltöttem vele néhány órát, nem tudom hányat, és ez az eredmény. Sajnos, nem tudok semmilyen biztatót mondani. Mindegy, kész vagyok vele, úgyhogy most élvezem a munkám gyümölcsét, és kijöttem motorozni, egész jó a hangja, hallgassuk meg együtt.